Jó eset újból már folytatjuk is az aktívot, jönnek a világ legerősebb emberei, az egyik talán leglátványosabb versengésről van szó, melynek legutóbbi állomása épp Budapesten zajlott. A világ minden tájáról érkeztek hozzánk a gigantikus kőgolyóemelők és a vasbőrön cipelők. Jöjjön most egy látványos összefoglaló az emberfeletti erőlködésekből. Az emberi test 650 izomból áll, amelyeket mi egyszerű emberek ugyanúgy használunk, mint a világ legerősebbjei. Persze egészen más intenzitással. Szombat délután közel 10 tonna össült mozdítottak meg a versenyzők a Strongman's Champion League budapesti fordulóján. Az esztendő során 16 különböző helyszínen lépnek föl ezek a herkulesek, és mindenki a helyezésének megfelelő pontszámot kapja. Ezeket a pontszámokat az év végén összesítik, és ugyanúgy, mint a Forma 1-ben itt is kialakul az év bajnoka, a Champions League első helyezettje, a bajnokok bajnoka. A világ minden részéből összesereglett herkulesek figyelmét a 30 fokos meleg és a bombázók látványa sem tudta elvonni a roppant súlyok legyőzésétől. Igaz, a csinos hölgyek sem az izmokra buknak feltétlenül. Szerintem ez nagyon változó, mindenkinek más a férfi ideája. Én például az a típus vagyok, aki jobban szereti a kevésbé izmosabb srácokat. Bár a lányok számára nem újdonság, hogy ennyi izmot látnak egyszerre egy helyen. Hát erre így nehéz válaszolni, igazából a számomra soha nem a külső az első, de az az igazság, hogy az elmúlt 3-4 évben igazából ilyen nagy emberek között mozgunk, úgyhogy én nekem már fel se tűnik. Volt, aki repülősót szippantott a versenyszámok előtt, hogy így ürítse ki agyából a fölösleges gondolatokat, és volt, akinek tetoválásai adtak némi plusz erőt, még akkor is, ha ez a régényét idézte. Ez még akkor készült, amikor fiatal voltam és hippi, de ennek már vége. Ma már a durvább dolgokat szeretem. Ennyi izom láttán jogosan merül fel a kérdés, hogy vajon mennyit eszik az izmok hatalmas tulajdonosa. A reggelim kenyér és sajt volt csupán, de abból rengeteg. A délvidéki magyar Katona Ervin szintén nem panaszkodhat alultápláltságra. Sok versenyző megeszik 1-2 kiló húst is naponta, én is megiszok 1 kiló húst, ugye az nem mindegy, hogy milyen fajta, az ki, hogy minőséges hús legyen. Valamire szintén vigyázzunk, hogy mit viszünk be a szervezetbe. Hiába a bevitt kiló, hiába a több évnyi edzés, a jobb oldalon látható versenyző válizma éppen szemünk láttára szakad el. Ha valami probléma fölmerül, az általában a lelkesedés, a túledzettség állapota idézi elő, és az hozhat magával valamilyen sérülést. Katona Ervin ennél konkrétabb történetekkel szolgál. Beállul az ember a súly alatt, és a súly még megtapossa, szóval ezek normális sérülések sajnos. De láttam már olyat is, hogy buszhúzásnál tönkrement a fék és elütötte a versenyzőt a busz. A versenynap végső küzdelme végül 2 méteres és 2 mázsás izomkolosszus között zajlott le. Persze, én vagyok az egyik esélyes, Krisztofa ugyanúgy, de van egy gerincsérülésem, ugye tegnap voltam Csontkovácsnál, és 2 csigolya közt a diszt, az ki van mozdulva, úgyhogy zsibbad is a kezem. A kézzsibbadás ellenére közel 10 pont előnnyel, 67,5 ponttal végül Katona Ervin nyerte meg a budapesti fordulót.